Clark randizási kézikönyve. 10 kínos pillanat, amiről reméled, hogy sosem éled át. Olyan vagy, mint egy fehér Andy Peters. Anya? Mondtam, hogy büntiben vagy. 3 lány 1 hét alatt. Szép munka, uram. Igen, emlékszem, hogy... Kilátszik a péniszed. Kilátszik a nunusod. Annyira szépek a fotón sokkal jobban néztél ki. Összetörte a szívemet. Van egy darabka. De majd túlmutok rajta. Hey! Pete Becker! Egek! Csak viccelt.